What's going on, what's happening nowadays? I be pimping the Mac and selling crack, yeah. Nigga, you still rapping? What up, is I hang with the hardest motherfuckers. I got rhymes by the buckets, make you... Na, sziasztok! Egy tutorial videóval készültem, amiben azt fogom bemutatni, hogy a Sony Vegas Pro 13-at hogy tudjátok letölteni, illetve installálni, persze a crackelt verziót, mert hát aki nem szeretne sok pénzt kidobni az eredetire, az a crackelt el is nyugodtan tud szerkezgetni, stb. Na, akkor kezdjünk is hozzá. Itt ez az oldal link, amit majd leírásba le fogok írni. Innen tudjátok letölteni ezt az egészet. Na, kezdjük. Itt kér ilyen szar kódot, azt beírjuk. Download. Mi a fasz? Kaptunk egy újat, jó? Igen, beírjuk. 7 2 4 9 2. Nem is ír, beszarsz. Jó, download. Ez egy 2-3 percnél több időt nem fog igénybe venni, úgyhogy szépen megvárjuk. Breaking Ball! És letöltötte! Innentől jön az érdekesebb része, megnyitjuk. Most már megyek asztalra. Ezt el lehet olvasni, itt leírja, hogy mit kell csinálni, senkit nem érdekel, bla bla tovább. Na, ezeket itt megfogjuk, kicsomagoljuk. Mondjuk asztalra. Így szimplán fogjuk, kicsomagoljuk a picsába. Szevasz. Na, jó, kicsomagoltam. Az első lépés az, hogy ezt futtatjuk. Futtatás, igen, oké. Ennyi. A második lépés az az, hogy erre rámegyünk, és ugye futtatjuk ezt is. Igen, kiválasztjuk a nyelvet, lehet angol, magyar, amilyen nyelvet használsz, tőlem kína is lehet, tök mindegy. Leokézzük. Tovább telepítés, telepítjük, megvárjuk. Ez nem vett sok időt igénybe, faszom már be a sok időt igénybe, szóba már idegesít. Na, szépen megvárjuk. Pár perc az egész, úgyhogy nem olyan sok idő. Hú, elég csúnyán beszéltem ebbe a videóba, úgyhogy ki lesznek vágva a részek rendesen, nem baj, megoldjuk. Majd a Sony Vegas Pro 13-mal összevágom, faszám. Bazd meg! Nem hiszem el, minden mondatomban csúnya szóval. Na, oké. Tadá! Ez itt ki. Először ezt még ne pipáljuk be. Befejezés. Rendben. Következő lépés, mert ugye még nincs vége. Rámegyünk erre az Activation Fix-re. Erre rámegyünk, futtatjuk. Igen, oké. Leokéztük, jó. Ding, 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 ding. Nincs más dolgunk, mint elindítjuk a Sony Vegas-unkat. Ja, hoppá, rosszra mentem. Igen, elindítjuk a Sony Vegas-unkat. Ezt. És tada, indul is a Sony Vegas Pro. Na, elindulsz, még ma kicsi. Oké. Oké. Tada, itt a Sony Vegas Pro 13. Nos, és most egy kis varázslat jön. Csiribú csiribá. Hát igen, itt a én munkám. No. Ha tetszett a videó, akkor lájkolj, illetve iratkozz fel a csatornámra. Ha bármi kérdésed van, kommentbe kérdezhetsz, illetve az e-mail címemen, vagy bejelölhetsz Skype-on, és ott is kérdezhetsz. Nos, ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, like. Sziasztok!